Az a ház, amely előtt állunk, Wellis Alfréd egykori országháztéri, mai Kossuth Lajos téri bérpalotája, ma már természetesen középület, a Közigazgatási és Igazságügyi Minisztérium egyik épülete. Az egykori állapottól jelentősen eltér. A legszembetűnőbb különbség a rendkívül magasra törő egykori tető, ami a középrészen egészen magasra tört, annyira, hogy az országház üléstermeinek a tetőzetével is versenyre kelt, és ez a későbbiekben számos problémát okozott. A háború után, a második világháború után pedig a különféle sérülések, a tetőrészek, kupolák, tornyok sérüléseinek eltávolítása egyben ennek az épületnek a megkurtítását is eredményezte, és így az országház visszanyerte egykori jelentőségét az épületek tetővonalait tekintve is. Az épület építtetője Wellis Alfréd, egy nagyvállalkozó és építész volt, aki Németországban, Karlsruhéban, Bécsben és a párizsi École des Beaux-Arts-on tanult, majd Magyarországon letelepedve nagyon jelentős építőipari vállalkozásba fogott, nagyon nagy számú középületet és magánvillát, bérházat emelt. Így nem meglepő, hogy a tőkéből, a felhalmozott tőkéből jutott arra is, hogy egy ilyen kitüntetett helyen, mint az Országháztér, közvetlenül a parlament mellett egy hatalmas bérpalotát építhessen a Dunaparton. A Wellis bérpalota homlokzatát Moiré Ödön, a korszak egyik jelentős szobrászának a domborművei díszítik, aminek a témája a művészetek különféle ágai, eléggé szabadon értelmezve. A szecessziós, kicsit szögletes, geometrizáló, keményebb szecessziós formálásnak egy nagyon jelentős példája ez a ciklus, ami a homlokzaton látható. Az egykori épületet megközelítettük, jobbra elhagyva magunk mellett az Andrássy szobrot, akkor az épület középtengelyében egy előtetővel védett kapun léphettünk be. Ma is látunk itt egy előtetőt, de az egykori az lényegesen szebb volt. A kapu kivitelezője Jungfer Gyula cége volt. Magán az ajtószárnyakon két kitárt karú nő alak volt a felső részen, hogyha pedig beléptünk, és a portásnál igazoltuk magunkat, hogy illetékesek vagyunk arra, hogy belépjünk ebbe a gyönyörű bérpalotába, akkor tovább haladhattunk az előcsarnokban, amelyben egyik irányba fordulva egy csobogót láthattunk, fölötte Róth Miksa cég által kivitelezett mozaik képpel. Azt lehet mondani, hogy a Zeneakadémia előcsarnokát, hát ha nem is megszégyenítő, de azzal mindenképpen versenyre kelő mozaikot láthattunk itt sajnos, és a másik oldalon pedig az épület díszítésében résztvevő két szobrász közül az egyik, Nagy Simonnak egy domborművét láthattuk, tovább lépve pedig a lifthez, illetve a főlépcsőházhoz juthattunk. Az első emelet, ami itt voltaképpen már a második emelet volt, tartalmazta a legnagyobb alapterületű lakásokat. Ezek közül az egyik az Országházra és a Dunára nézett, a másik reprezentatív lakás pedig az Országházra és az Akadémia utcára nézett. A nagy polgári lakások méreteiről beszédes adat, hogy a nagyobb szobák 50 vagy még annál is nagyobb négyzetméter alapterületűek voltak. Ma ebbe bőven belefér egy vagy akár két kisebb lakás is. Itt ezek a lakások
6-7-8 szobásak voltak, most a mellékhelyiségeket külön nem is számolva. Ha beléptünk a lakásokba, akkor természetesen az építtető Wellis Alfréd lakosztálya vagy lakása volt a legreprezentatívabb, amelyeknek a díszítésében, a tervezésben egyrészt saját fia Vágvecsei Wellis Andor, szintén építész, illetve kivitelezőként Róth Miksa az üvegablakokat tekintve, a bútorok esetében Ték Endre bútorgyára, és még számos más igen jó nevű cég vett részt. A szalon, az úri szoba és Wellis Andor szobája, illetve Wellis Margit szobája mind a 20. század elejé belső építészet egy igazán kvalitásos darabja volt, amelyet az egykori fényképeken látható fürdőszoba megvalósítása is olyan színvonalú volt, hogy kastélyokkal vagy arisztokrata palotákkal vetekedhetett. Wellis Alfréd országháztéri palotájának 4. emeletén helyezkedett el maga az építész tervezőiroda, amely egészen 1948-ig ezen a helyszínen működött, az államosításokig, és számos középület és magánépület készült, mármint a tervei készültek ezekben az irodákban, amelynek vezetője egy fotótörténetben jelentőssé vált építész volt, Vida René Iván, szlovák származású építész, akinek a vállán nyugodott ezeknek a nagyon nagy léptékű munkáknak a megtervezése. Wellis Andor inkább a menedzser típusú építész volt ennek az irodának az élén.